Nem vagyok Bear Grylls, de most úgy alakult, hogy úgy kell viselkednem. Ide vetődtem Magyarország legzordabb vidékére. Ez nem esőerdő, nem dzsungel, ez maga a próbatétel egy igazi túlélő számára. Itt most kiszállok a biztonságot nyújtó teherautóból és belevetem magam a sűrűjébe. Miközben az erdő felé haladok, egy ejtőernyőst pillantok meg a fák koronája felett. Talán jó lesz az még valamire. Ez egy rettenetes, veszélyes hely, úgyhogy nagyon vigyáznunk kell, mert bármikor bármilyen probléma történhet velünk. Úgyhogy most szépen elindulok befele az erdőbe, és pont a veszélyek miatt még nem viszek operatőrt sem magammal. Figyeld, mit találtam? Egy tükör. Ez több mindenre jó, úgyhogy ezt mindenféleképpen el kell raknunk. Például kifejezetten jó arra, hogyha mondjuk egy jelet kell adnunk, hogy észrevegyenek, hogy itt elbújtunk az erdőbe és nem talált ránk senki. És a másik dolog pedig az, hogy ha nagyon egyedül vagyunk, akkor legalább nem érezzük annyira magányosan magunkat. De nem időzhetek itt sokáig, indulnom kell, a tükröt pedig elteszem. Jó lesz még valamire. Már most érzem a szomjúságot. Mindenképpen vizet kell találnom. Van is erre egy jó módszer. Egyetlen probléma, hogy teljesítőképességem csúcsán kell járatnom magam. Úgy kell futnom, ahogy más nem tud, mert az életemért küzdök most. Oké. Most jól kimelegettünk. Tehát elméletileg a lábunk rettenetesen megizadt, főleg, hogyha egy jófajta bakancsot használunk, ami nagyon jó szigetel. Látjuk, hogy az izzadtság milyen szépen csöpög belőle. Előveszünk a kulacsunkat. Ez az egyik legjobb módszer arra, hogy gyorsan, mielőtt kiszáradunk, vizet szerezzünk magunknak. Baktériumok még mindig maradhattak benne. A legjobb, hogyha rögtön keresünk egy szűrőt. Az egyik legjobb, hogyha felhasználjuk erre a célra az alsógatyánkat. Jobb hiány nincsen most két kulacsom, ezért ezt egy elég egyszerű módon oldom meg. Hú, mint a legjobb forrásvíz. Vízem már van, gyorsan megszállítom az oknim és elindulok, mert táplálékot kell szereznem, lehetőleg minél több fehérjét. Először kiválasztom a helyes irányt. Én arra indulnék el, ugyanis arra kelt föl a nap, tehát nyugat arra van. Igen, erre kell mennünk. Csöndbe kell lennünk, találtunk egy lakott helyet, oda be. Innen most mindenféleképpen élelmet kell szereznünk. Gyere, menjünk be. Az autóbejáró nyitva van, de ez túl szép ahhoz, hogy igaz legyen. Ezért én a ház kerítését választom a bejutáshoz. Hátul találunk élelmet. Ám egy családi háznál bizony számítani kell egy őrzővédő, vérengző kutyára. Adunk neki egy labdát, itt van a sebembe. Itt van, figyelj! Figyelj! Ha a kutyát kellőképp lefoglaltuk, jöhet az élelemszerzés. Csak rettenetesen kimelegettem a harcba, úgyhogy kicsit lejjebb öltözök. Már meg is van. Ez egy nagyon ősi, ausztrál, aboriginál fegyver. De Magyarországon ismerik valószínűleg a legjobban az egészet. Ezzel fogom levadászni. Nem akarom igazán megölni, mert jobb, hogyha életben marad. Elkábítom. Kicsit tarkon fogom vágni. El kell kapnunk. Erre való a bumerang. Elkaptam. Most még nem akarom megenni, tehát nem fogom leharapni a fejét. Ezért csak szépen elrakom későbbre. Később még egész jó lehet. Berakom ide a táskába. Oké. Szerezzünk egy másikat, mert minél több élelem van nálunk, annál biztosabb, hogy túléljük ezt az egészet. Gyere. Oké. Megvan a másik is. Berakom ezt is ide. Most már 2 van, valószínűleg ez elég lesz. Az Isten. Az a baj, hogy nem maradnak itt nagy csirkék, iszonyatosan. Megpróbálom elhallgattatni őket. Szerintem erre haladhatunk is tovább. Add a kamerát. Van még itt kakas. Gyere, itt át tudunk menni. Gyere, segítek. Gyere. Meg vagy? Gyere.
Előre megyek. Az erdő mélyén néha talál olyan dolgot az ember, amit nem szeretne, de ettől még hasznos lehet neki. Emlékeztek az ejtőernyősre? Találtunk egy halott katonát. Szerintem ejtőernyős lehetett, az ejtőernyőből ítélve. Megnézzük, hogy mi van nála, amit későbbiekben tudunk hasznosítani. Egy fegyver. Egyetlen töltény még van benne. Oké. Nem működik, de a szikrája még életet menthet. Ami a legszükségesebb, a kötél, ami nekünk mindenféleképpen kell. Oké. És az ejtőernyőnek a ponyvája. Az nagyon jól fog jönni, hogyha a menedéket építek. Bár a táskám már jól tele van, mégis szorítanom kell helyet ezeknek a dolgoknak. Találtam egy pisztolyt. Most megpróbálok vele riasztólövéseket leadni, és reménykedem abba, hogy esetleg a segítségemre érkezik valaki. Ugyanis jelenleg fogalmam sincsen, hogy hol vagyok. Végül is fontos a vacsora is. Ez még jó lesz későbbre. Tüzet kell raknom, mert fázom, és a tűz jót tesz a léleknek is. Ám tüzet csinálni nem is olyan egyszerű, keresnem kell hozzá száraz fát és valamit, amivel lángra lobbanthatom. Ha ez megvan, nekiállhatok végre egy kicsit falatozni. A két csirkét ilyenkor nagyon jó, hogy elraktam, benne vannak meg a táskába, és most ennem kell egyszerűen, mert fehérjét kell magamhoz vennem. A fehérje a legfontosabb, fehérje egyszerűen kell. Csirke. Fehérjét a csirke különböző részeiből szerezhetünk, de én most innen próbálok megszerezni. Ez az. Hála Istennek, ezt benne hagyták. Ezt most meg kell adnom. Próbál. Hiát meg kell enni, mert sok benne a kálcium, és azért eszem nyersen, azért nem sütöm meg. Azért nem sütöm meg, mert itt vagyok egyedül ebbe a erdőbe. És nagyon kell a tápanyag, és hogyha megsütöm, egy csomót kiszedek belőle. Talán próbáljuk meg a szárnyát, az mondjuk kevésbé. Elég szívós. Megpróbálom, nem bírom így eltörni, megpróbálom lerágni. Jó, kicsit rágos. Ez életemben a leggusztustalan, amit csináltam. Mindegy. Enni kell, mert kell az energia. Nagyon fontos, hogy ne veszítsünk plusz tápanyagot, ezért ezt a csirkecombot kvázi egy dugónak fogom használni. Jézusom, mekkora. Lehet, hogy ez egy kicsit túlzás, de ez egy nagyon régi Bushman technológia. Meg kell csinálnom. Fú, menjünk. Ja, a tűz. Kösz. Menjünk. Kis segítség kell. Van egy nagyon régi technika, hogy meggátoljuk a kezeknek a csúszását az ilyen meredek falon. Ehhez felhasználjuk a csirkét. 2 kell hozzá, mert 2 kezünk van. A csirkén elég nagy lyuk van, hogy beleférjen a kezünk. Ezért az egyiket felhúzzuk az egyikre, és a másikat pedig a másikra. Meg vagyunk. Ez a dél-szumátrai hegységben őshonos technika jó segítséget nyújtott. A csirkéből készített hegymászókesztyű bizony megkönnyíti a dolgomat, mert a kilógó combok beleakadnak az ajnövényzetbe és a kemény sziklafalba, így kevésbé csúsznak a kezeim. Jó, most már rám férne egy zuhany. Picsába. Jó, egy kicsit megállok pihenni. Azt hiszem, most jól fog jönni a hal. Megpucolom ezt a gajat, és nyársként fogom használni. A halat legérdemesebb egy lyukon át átszúrni, és hogyha már van rajta luk, minek csináljunk egy újat. A száján fogom beküldeni.
Egy. És végig is tudom tolni az egész testén. Hülyeség pont a seggénél kezdeni. Ha már nem kell a hal többi része, akkor hagyjuk itt. Jó lesz a medvéknek. Mivel közeleg az éjszaka, ideje menedéket építenem. Most jó, hogy előre gondolkodtam, így a zsákom tele van hasznosabbnál hasznosabb holmikkal. Így viszonylag egyszerű dolgom lesz. Kényelmes szállást szeretnék kialakítani, mivel nagyon nehéz napom volt. Szükségem van a nyugodt, zavartalan alvásra, hogy új erőt gyűjtsek holnapra. Hála a gondos gyűjtögetésnek és a kemény munkának egy takaros kis kuckót építettem. Halleluja! Nem tudtam rögtön elaludni, így elfoglaltam magam. De miután elaludtam, éjszaka néha felriadtam bizony a zajokra. Valami nagyon félelmetes. Eléggé megijedtem, valami nagyon félelmetes dolog, hogy a tévébe. Elfelejtettem lekapcsolni, ki is kapcsolom. Pihennem kell. Holnapi napot ki kell bírnom. Az éjszakám jól telt, azt az egyet kivéve, hogy a csirkecombot elfelejtettem. Tartsatok velem legközelebb is. A következő részben megmutatom, hogy lehet bejutni egy lakásba, ha nincs nálunk egy éppen megfelelő kulcscsomó. Találtam egy gombát. Eltőnek tűnik, bár Vietnámban már találkoztam hasonlóval, és utána 3 napig lila elefántokat láttam, de ez valószínűleg jónak néz ki. Innen lehet megismerni a kalapjáról, ahogy engem is. Elrakom a hátizsákba, később még jó lehet. Van benne már 2 csirke. Hát ő lehet, hogy nem ettől halt meg, de minden esetre ezt is eltesszük. Fehérje. Imádom. Függök tőle. És ebben nagyon sok van. Ez egy imádkozó sáska. Főleg az alsó részében van sok, de én először a fejét eszem meg. Mindegy. Megvan. Gyere. Belementem a legrohadtabba. Arra kell vigyázni, hogy nehogy mérges tüske legyen, de be vagyok oltva. A gyúrósok mindezt használják. Az összes zsebet nézzük át.